Bemutatom önöknek dr. Nagyhegyi Mentát, aki ugye jogász doktor, ellenben most balett oktató van itt. Nem haragszol, ugye, hogyha rákérdezek a nevedre, ez egy gyönyörű név, de még nem hallottam, hogy valakit Mentának hívnak. Hogy választották a szülők? Köszönöm. Hát anyukám kreativitását dicséri ez a névválasztás. Egyébként a teljes nevem az Hegyi Menta Napsugár, úgyhogy van egy ilyen kis napocskás felhangja is a dolognak. Egyszerűen egy kellemes hangzású magyar nevet szeretett volna választani nekem, és ez így sikerült. Hát ez tényleg egy kellemes hangzású magyar név. Amiért viszont itt vagy, az az, hogy a volt sörgyár területén, itt a kerületben egy új balettképzés indul. Így van. Ugye balettművész is vagy, miért határoztad el, hogy most ezt újként elindítod? Évek óta, pontosabban 15 éve legalább tanítok már. 2000-ben végeztem el a tanárképző főiskolát, a Magyar Táncművészeti Főiskolának a klasszikus balett szakán, és már akkoriban is tanítottam gyerekeket. Ez az évek során, és főleg mióta saját gyerekeim is vannak, úgy alakult, hogy elérkezettnek látszott az idő arra, hogy ezt egy kicsit ilyen iskolarendszerűbb keretek közé foglaljuk, ugyanis most már sokan járnak hozzám úgy, hogy visszatérő diákokként szeretnék magukat a továbbiakban is, nem csak egy-egy évig nálam képezni. Így kialakítottunk egy olyan felmenő rendszert, ami Petit Ballet Stúdiónak, illetve a későbbi a haladóbb képzést Akadémi néven futva egy kicsit szervezettebb keretek közé próbáljuk terelni itt a kerületben. És kikre számítasz? Jelenleg a 3-4 éves korosztálytól kezdődően. Amikor ugye a balettet egyébként el kell kezdeni, nagyjából egész nem is kell, de el lehet már kezdeni. Vannak nálam már növendékek, és jelenleg 7-8 éves korosztályig bezárólag vannak évfolyamok. Alapvetően több szinten épül most fel ez a stúdió. Lesz felnőtt balett képzés és abszolút kezdő, tehát akik még nem valósították meg gyerekkori álmaikat, nyugodtan bekapcsolódhatnak ebbe. Igen, hagyd tegyek annyit hozzá, hogy az utóbbi években edzésformaként is ugye divattá vált, hogy mondjam, a balett, és aki azt hiszi, főképp a férfiak hajlamosak, azt hinni, hogy ez ott ilyen kis egyszerű pipiskedésből áll, annak azt mondom, hogy álljon be egy balettórára. Jöjjön el, szeretettel várjuk, és próbálja ki. Nagyon messze van a kellemes pipiskedéstől, igen, ez a dolog, de kiváló edzésforma is egyébként. Hát úgy gondolom, hogy másokból írat be egy szülő 3-4 éves korában egy gyereket, és másokból megy oda egy 40-50 éves nő, hogy az alapokat legalább elsajátítsa. Neked mi a célod azzal, hogy meghirdetted ezt a tanfolyamot? Alapvetően a Petit Ballet Stúdió célja az, hogy a gyerekeket egy olyan mozgásformára neveljük, egy olyan kultúrával ismertessük meg, ami egy kicsit királyi, egy kicsit rózsaszín, egy kicsit az ő életkoruknak megfelelő, és egy életre szól. Az a tapasztalat, hogy ebben a korban a gyerekek annyit tudnak a balettről, hogy az rózsaszín, az hercegnős, az gyönyörű, az barbis. De azért ez nem olyan nagy baj. Egyáltalán nem baj, sőt ez egy kezdő motivációnak tökéletes. A későbbiekben pedig rájönnek, hogy miután nálunk észrevétlenül tanulnak meg olyan lépéseket, ami a balett alapját képezi, hogy ebből egy gyönyörű, egy csodálatos szakma, egy gyönyörű hivatás nőhet ki. Hát vagy egy olyan mozgáskultúra, legyenek akár kisfiúk vagy kislányok, amely elkíséri az embert egy egész életen át, és azért az nem mindegy, hogy valaki tohonyán, mackósan jár, vagy pedig megtanulja magát kihúzni, és szépen közlekedik, meg egyáltalán szépen mozog. Igen, ez is egy életre szól. Igen. Te már letesztelted végül is az érdeklődést, hiszen azt olvastuk, hogy a Cifra házban tartottál most a nyáron is ilyen képzést. Mi volt ott a tapasztalat? Igen, a nyár elején egy egyhetes balettábort tartottunk. Alapvetően most egy olyan csoport jött össze, akik viszonylag kisebb gyerekekből állt. 3 éves kortól már voltak kislányok, és ugyanúgy 7-8-9 éves korig bezárólag voltak növendékek. Nagyon pozitív visszajelzéseket kaptunk, fantasztikus csapat volt tényleg. És Mit mondtak például a szülők? Nem akartak hazamenni. Ajándékokat hoztak nekünk az első hét végén. A nap végén nem akartak hazamenni a gyerekek, tehát annyira jól érezték magukat, hogy egyáltalán nem fült a foguk a hazamenetelhez, úgyhogy nekünk ez nagyon pozitív visszacsatolás, illetve hát már jelezték, hogy ezt szeretnék a későbbiekben is folytatni.
És a most szeptemberben induló sörgyári tanfolyammal hogy állsz? Vannak már jelentkezők, vagy most jó, hogy elmondjuk, hogy lehet menni? Jó is, de vannak is már jelentkezők, most zajlik a jelentkezés, a honlapunkon keresztül lehet egyébként jelentkezni. Alapvetően ez a Hagemacher udvarban létesül ez a stúdió. Még folynak a munkálatok, tehát ez annyira új lesz ez a stúdió, hogy éppen az építkezés zajlik. Reményeink szerint minden hamarabb befejeződik. Azt kell tudni erről a volt sörgyári épületről, hogy per pillanat a tulajdonos egy ilyen művésztelepet szeretne ott létrehozni. Na, de az nagyon jó. Fantasztikus. Szerintem a környezet is egyébként óriási kisugárzása van. Igen. Félelmetes. Igen, lakni is jó bennük, meg mindenféle kulturális tevékenységnek jó. Az a rész, ahol a stúdió lesz, az egy faszerkezetes épület, amivel manapság már nem lehet találkozni egyébként, tehát 5-6 emelet magasan ez egy klinkerítéglás épület, és hát csoda jó dolog lesz. Úgyhogy itt készül direkt nekünk a stúdió. És reményeink szerint szeptember első-második hetében meg is tudunk nyitni valamilyen formában már. Na most ugye arról beszéltünk, hogy természetesen itt a mozgáskultúrának a gyerekekbe való beleverése, bocsánat, igen, a kifejezése, de mégiscsak ugye ez a cél. Lesznek-e olyan művészi produkciók, amelyekből esetleg kiderülhet, hogy valakinek ez az útja? Mindenképpen évvégi vizsgarendszert fogunk kialakítani. Ezt idén már elkezdtük megalapozni, fellépést szerveztünk a lánykáknak. Tehát bemutatkozhatnak. Bemutató balettóra volt, de színpadon, ahova eljöhettek szülők, ismerősök, barátok, stb. És megtapasztalhatták a gyerekek, hogy milyen is az, hogy színpadon állunk, hogy reflektorfényben vagyunk, hogy nem integethetünk ki anyukának nagyon, hogy felöltözünk. Kicsik vagyunk, igen, és hogy egyáltalán milyen hangulata, milyen illata, milyen atmoszférája van egy ilyen fellépés dolognak. Nagyon nagy sikerrel ment a dolog, el kell, hogy mondjam, úgyhogy abszolút egy olyan keretet tud adni ennek az egész éves munkának, amivel ők is megkoronázhatják azt, amin dolgoztunk az év folyamán. Mennyi az a létszám, vagy mekkora az a létszám, amelyikkel optimálisan lehet dolgozni? Optimálisan én azt mondom, hogy 10 és 15 fő között. Én a fölé nem is nagyon vagyok hajlandó menni. Mert akkor az lehet, hogy túljelentkezés lesz, vagy lehet, hogy valakit nem tudtok fölvenni? Van olyan, igyekszünk most már tudásszint szerint kategorizálni a gyerekeket. Ez részben életkori és életkori sajátosságokból is fakad, részben valóban azon is alapul, hogy egy adott kisgyerek mennyire érett már erre a fajta munkára, mert lehet, hogy még a lábát nem tudja annyira kinyújtani, de lehet vele már olyan profi módon dolgozni, hogy be lehet rakni egy haladóbb csoportba, és intenzívebben lehet képezni már a balettra. Találkoztál olyan szülőkkel, akik úgy is gondolják, hogy ez esetleg egy későbbi művészpálya megalapozása? Abszolút, igen. Vannak, akik már ilyen tervekkel érkeznek. El kell azt mondani azért, hogy ebben az életkorban még ez nagyon sok mindennen múlik, tehát nem lehet 100%-osan kimondani, se pró, se kontra semmi. Testi adottságokon, ha valaki 1 méter 90-re nő, akkor az balettesnek azért nem annyira jó. Sok minden látható már, de nagyon sok minden nem. Adottságok vannak, akik kedvezőbb adottságokkal bírnak, tágabb ízületekkel rendelkeznek, jobb a koordinációjuk, jobb a ritmusérzékük, de ezek közül nagyon sokat lehet fejleszteni, és tökéletes táncos tudást lehet megalapozni egyébként ezek hiányában is. De ugye nekem úgy tűnik abból, ahogy itt bemutattalak, hogy a szüleid azért arra is gondoltak, hogy ha a művészpálya már nem megy, akkor legyen más is kapaszkodóként a kezedben. Igen, hát ők hiába gondoltak erre. Mert? Mert én ezt 3 évesen kitaláltam, hogy én táncos leszek, és erről nem nagyon tudtak lebeszélni. Én zenei képzést is kaptam, más jellegű képzésekben is próbáltak bevonni, de én kötöttem az ebet a karóhoz. Felnőtt fejjel már igen, azt mondtam 20 évesen, hogy én a főiskola után, én még elvégeztem egy reklámiskolát is, és utána a jogi egyetembe is belevágtam, úgyhogy nekem mindig is célom volt az, hogy új kihívásokat keresek, és akkor éppen azt találtam. Hát úgy mellesleg szólva a jog az nagyon jó arra, hogy az ember saját lábra áll a vállalkozásait, illetően akkor ne legyen eladható, vagy becsapható leginkább, azt hiszem. Az élet bármely területén szerintem nagyon hasznos információkkal tud az ember. Így van. Köszönöm szépen, hogy elmondtad, és akkor nagyon sok sikert kívánok ahhoz, hogy minél több ilyen budafok-tétényi kis nebuló legyen, aki megismerkedik a balettel, mert egy csodálatos dolog. Egyébként hadd mondjam azt, hogy nézőként is. Tehát ha csak jó nézőt nevelsz belőlük, akik szeretik a balettet nézni, már az megérte. Köszönöm.